Élt egy nagyon szegény ember, az erdő szélén lakott egy kis kunyhóban, a 3 fiával meg a feleségével. Abból élt, hogy az erdőn kivágta a fát, hát bizony, alig tengették az életüket. Egyszer az ember éppen az erdőn dolgozott, nagyon elfáradt, elévette a tarisznyáját, eszegette a hamuban sült pogácsáját. Ahogy komótosan fogyasztotta a kosztját, odajött hozzá egy öreg ember. Mit csinálsz itt, te szegény ember? Vágtam egy kis fát. Mi az ennivalód? Semmi egyéb, csak egy kis hamuban sült pogácsa. Fogadj el tőlem ezt a kis harapnivalót. De szegény ember, van-e sok családod? Van 3 fiam, de még kicsik. Nekem szolgára lenne szükségem. Van egy birkanyájam, azt kellene őrizni. Add nekem a legnagyobb fiadot szolgálatra. 3 napig tart egy esztendő, 100 forint a bér. Örül a szegény ember, hazamegy, mondja a fiának, édes gyerekem, holnap eljössz velem az erdőre, ott lesz egy öregember, az elvisz téged szolgálni. Reggel az édesanyja feltarisznyálta, és elindította az apjával az erdőre. Alig, hogy kiértek, megjött az öregember, kézen fogta a fiút, és vitte magával. Addig mentek az erdőbe, míg rájuk esteledett. Megláttak egy kunyhót. Na, fiam, megérkeztünk. Ahogy kivirratt, kiment a fiú, hát egy szép birkanyájat látott. Odaadom neked ezt a botot, ezt a tarisznyát meg azért adom neked, hogy hozol nekem abból az ételből, amiből a báránykák esznek. Ott van benne egy kulacs, azt meg töltsd meg avval a folyadékkal, amiből isznak. Elindultak a báránykák, szépen haladtak egy darabon az erdőbe. Egyszer csak előttük tántorgott egy nagy folyó. A folyón keresztül meg csak egy keskeny palló volt átvetve. A báránykák meg elindultak, de annyira megterhelték a pallót, hogy a hasuk a vizet érte. Énje, megijedt erre a fiú. Ezen a deszkapallón sehogy nem tudok átmenni, mert leszakad alattam. Az utolsó bárányka oda dörgölőzött a lábához. Ülj fel a hátamra, majd én átviszlek. De a fiú gorombán a hátára sózott a botjával, s hanyat vetette magát a fűben, aztán várt. Egyszer csak hallja, hogy csengőznek a báránykák, jönnek visszafelé. Akkor jutott a fiú eszébe, hogy mit parancsolt a gazdája. Szakított egy marék füvet, merített egy kulacs vizet, és elindult a nyáj után. Ahogy hazaértek, az öregember már várta az udvaron. No, fiam, látom, hogy hazahajtottad a bárányokat, megvan-e mind? Meg, édes gazdám, hoztál abból, amit tettek? Hoztam. Hát amiből ittak, abból is. No, hadd látom. Nem, fiam, ebből se nem ettek, se nem ittak. Ezek a bárányok ilyenvel nem élnek. Nem teljesítetted a szolgálatot, holnap a középső testvéret hozom el. De az sem volt jobb a bátyjánál, ő is ugyanúgy járt az öregember bárányaival. Otthon aztán mondta a legkisebb fiának a szegény ember, fiam, te vagy a soron, holnap eljössz velem az erdőre. Másnap az öregember már várta őket, megfogta a gyerek kezét és vezette, míg rájuk nem sötétedett. No, fiam, itt fogsz aludni. Reggel kopogtatott az öregember az ajtaján, a fiú nyakába akasztotta a tarisznyát, és elindult a bárányok után. Mentek a bárányok, de ahogy beljebb értek, mindig sötétebb lett. Az erdő közepén már olyan sötét volt, hogy félelem fogta el a fiút. Hát még mikor a folyóhoz értek. Az egyik bárány oda dörgölőzött a fiú lábához. Kisfiú, ülj fel a hátamra. Felült a fiú, az meg átvitte a folyón. Ahogy átértek, még beljebb mentek a sötétségbe, de egyszer aztán nagy világosság támadt előttek. Dörzsölgette a szemét a fiú, hát a nagy fényesség közepében meglátott egy kis kápolnát. A báránykák meg szépen sorakoztak befelé a kápolnába.
Látta aztán, hogy a kis bárányok az oltár előtt megrázkódnak, angyallá változnak. Egy gyönyörű kis kehelyből magukhoz vesznek egy ostyát, meg egy kis bort. Akkor rázkódnak megint egyet, báránnyá változnak vissza. Mikor a legutolsó bárányka angyallá vált, elvette a fiú tarisznyáját, beletette egy ostyát, a kulacsába meg öntött a borból, és megindultak hazafelé. Mikor a folyóhoz értek, a kisfiú ráült a báránykára, így került át a deszkapallón, nyugodtan haladtak hazafelé. Az öregember várta őket az udvaron. No, kisfiam, megvannak-e mind a bárányok? Megvannak, kedves gazdám. Ettek-e? Ettek? Ittak-e? Ittak? Akkor mutasd a tarisznyádot meg a kulacsodot. Ó, látom, kisfiam, teljesítetted a szolgálatot, ezért a 100 forinton kívül teljesítem egy kívánságodat is. A fiú már tudta, hogy az öregember maga a jóisten, a bárányok meg az angyalkái. Azt mondta hát, kedves gazdám, én továbbra is téged szeretnélek szolgálni, csak az a kérésem, hogy egyszer hazamehessek a szüleimhez, tőlek elbúcsúzhassak. Úgy is tett, hazament, elköszönt az apjától, az anyjától, a 2 testvéritől, átadta nekik a bérit, aztán visszatért az öregemberhez, és még most is neki szolgál.